mondatban röviden elemezni azt, értékelni azt, hogy mi történt itt az elmúlt hónapokban, illetve néhány dologról szeretnék szólni, hogy mit tekintünk sok minden egyéb mellett a legfontosabb feladatunknak itt a parlament üléstermében. De konkrétan szeretnék egy dologra még reagálni azzal kapcsolatban, amiről a miniszterelnök úr napirend előtti felszólalásában beszélt. Ha értékelni akarjuk az elmúlt hónapokat, akkor azt kell mondanunk, hogy a kormány válságkezelése elégtelennek bizonyult. A rendkívüli felhatalmazással nem éltek, hanem visszaéltek. És ennek az egyik legeklatánsabb megnyilvánulása az volt, hogy azonnal, amint erre lehetőségük bizonyult kormányzati hatáskörben, rendkívül jelentős forrásokat elvettek az önkormányzatoktól, így már látható, hogy egyébként a jobboldali polgármesterek által elismerten is gyakorlatilag az összeomlás szélére sodorták az önkormányzatokat, és ezzel konkrétan a magyar embereknek okoznak károkat. És azt is el kell mondani, és erről is beszélnünk kell, hogy egy ilyen súlyos válság, egy járványügyi helyzetben aljas támadást indítanak a magyar egyetemek a magyar felsőoktatás ellen. Hogyha a válságkezelést röviden akarjuk értékelni, akkor el kell mondanunk, hogy önök gyakorlatilag csak beszéltek arról, hogy segítenek azoknak, akik a legnehezebb helyzetbe kerültek, ezt nem tették meg, és hasonlóképpen mostanában mindenhol azt halljuk, hogy soha ennyi támogatást a kormány a kis- és mikrovállalkozásoknak még nem adott, ez is szemenszetett hazugság. Ki kell világosan mondanunk, és nem azért nem támogatták a kis- és középvállalkozásokat és a kis- és mikrovállalkozásokat, hogy mert ne lett volna pénz a költségvetésben, egyszerűen nem éltek ezzel. Önök most is ebben a súlyos járványügyi helyzetben is azt tartották fontosnak, hogy a saját oligarcháikat kiemelten Mészáros Lőrincet támogassák. Egészen elképesztő az, hogy abban a helyzetben, amikor Mészáros Lőrinc az építőipari cégei után több mint 10 milliárd forint osztalékot vett fel, a magyar adófizetők pénzéből közel 18 milliárdot adtak Mészáros Lőrinc szállodaláncának a támogatására, aki ezt azzal hálálta meg, hogy az a szállodalánc, hogy több mint 800 embert elbocsátottak. De ugyanúgy a költségvetésben ott vannak a soha meg nem térülő, elképesztő és a magyar nemzeti érdekek oldaláról alá nem támasztható gigantikus beruházások, amelyek közül kiemelkedik az önök által titkosított Budapest-Belgrád vasúti projekt, amiért az önök szállításai szerint annyi pénzt áldoznak fel 2 év alatt, amennyiből 175 ezer új munkahelyet lehetne teremteni. Ugye az önkormányzatokat az elmúlt évben sorozatos egymást követő megszorításokkal érintették, és most ez a lépés, hogy az iparőzési adó jelentős részét elvonják tőlük a döntésükkel, ez gyakorlatilag a legfontosabb önkormányzatok által fenntartott közszolgáltatások fenntartását, további fenntartását teszi szinte lehetetlenné. Ugye a napokban a Megyei Jogú Városok Szövetsége a kormánypárti városvezetők aláírásával is egy világos levelet küldött a magyar kormánynak, amiben jelzik, hogyha azonnal nem pótolja a kormány vissza ezeket a rendkívül fontos forrásokat, akkor bizony ezek az alapvető legfontosabb közszolgáltatások, mint a tömegközlekedés, a közösségi közlekedés, az ivóvízellátás, a közvilágítás, és ezek a fontos, a magyar emberek számára legfontosabb közszolgáltatások fognak bedőlni. És amit pedig miniszterelnök úr itt napirend előtti felszólalásában említett, és amit önök egyetemi modellváltásként harangoznak be, az nem modellváltás, hanem egy teljesen világos és aljas támadás az egyetemi autonómia, az egyetemi szabadság ellen. Amit önök csinálnak, az az egyetemeknek, a teljes egyetemi vagyonnak, az egyetemi ingatlanoknak és az egyetemi döntéshozatalnak a kiszervezése magánalapítványokba, és ilyen módon politikai irányítás alá helyezése. Tehát amit önök csinálnak, az, hogy mindent konkrét garanciák nélkül kitesznek olyan alapítványokba, amelyeknek a vezetőit önök nevezik ki, és ezek a kurátorok nem visszahívhatók, és ezzel gyakorlatilag olyan helyzetet teremtenek, hogy bármikor, bármilyen egyetemeket érintő döntést magukhoz tudnak vonni. Ez egészen elképesztő. És önök azt hazudják, hogy itt a felsőoktatásnak valamiféle aranykora jön, és a felsőoktatás fejlesztése a szándékuk. Ez nyilvánvaló hazugság. 2010 óta bőven lett volna lehetőségük a felsőoktatást fejleszteni, az egyetemi működést fejleszteni, és forráskivonás helyett bővíteni a felsőoktatásra juttatott forrásokat. Ehhez képest az önök politikájának az eredménye az, hogy ez idő alatt, tehát az önök kormányzás alatt több mint 30 ezer fővel csökkent a hallgatói létszám, és egészen elképesztő az elvándorlás a felsőoktatásból és a tudományos életből, a megalázóan alacsony felsőoktatási tudományos munkatársak esetében látható bérek tekintetében. Én azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb feladatunk lesz itt a tavaszi ülésszakban megvédeni az önkormányzatokat, a önöket meghátrásra készíteni és visszavonásra készíteni, hogy az önkormányzati megszorításokat felejtsék el, és meg kell védenünk minden erővel a városokkal együtt is az egyetemi döntéshozatalt, az egyetemi autonómiát. Köszönöm szépen!
Válaszadásra Sándor Tamás államtitkár úrnak adom meg a szót. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt frakcióvezető úr. Engedje meg, hogy első mondatommal én is csatlakozzam ahhoz a köszönethez, amivel kezdte a felszólalását. Mindannyian hálásak vagyunk mindazoknak, akik részt vesznek a védekezésben és a koronavírus járvány elleni küzdelemben. Természetesen az egészségügyben dolgozóknak, az orvosoknak, ápolóknak, szakdolgozóknak, de a pedagógusoknak, a felsőoktatásban tanítóknak, a kereskedelemben dolgozóknak, a közrend fenntartásában közreműködőknek, tehát fel lehetne sorolni, hogy ki mindenkinek. Köszönjük, hogy részt vesznek ebben a közös feladatunkban. Tisztelt képviselő úr, viszont engedje meg, hogy minden mással, amit elmondott, azzal vitatkozzak, ugyanis ön ugyanott folytatja, ahol az őszi ülésszakban abba hagytuk, ugyanazokat a témákat hozza fel, és ugyanazokat a vitákat akarja itt velünk lefolytatni. Mi állunk elébe, hiszen ezek valóban fontos kérdések, de arra szeretném kérni, hogy itt a tavaszi ülésszak során legalább az érveinket hallgassa meg, hát ha meg tudjuk győzni arról, hogy amit ön állít, az úgy, ahogy van, nem igaz. Hiszen tisztelt képviselő úr, tisztelt frakcióvezető úr, arról van szó, hogy ön az önkormányzatok költségvetésével kapcsolatban szólalt fel. Az önkormányzatok költségvetései kapcsán pedig világosan látható, világosan kimutatható, számokkal bizonyítható, hogy az önkormányzatok számára plusz lehetőségeket biztosít a 2021-es költségvetés. És az is világosan látható, tisztelt képviselő úr, hogy önök tisztán politikai megfontolásból abban érdekeltek, hogy lövészárkokat hozzanak létre az önkormányzatokban. Lövészárkokat akarnak létrehozni, mesterséges konfliktusokat akarnak létrehozni, ahelyett, tisztelt képviselő úr, hogy belátnák, hogy amikor védekezésről van szó, akkor bizony a védekezésből mindenkinek ki kell vennie a részét, ki kell vennie a kormánynak a részét, ki kell vennie az önkormányzatoknak is a részüket. És tisztelt képviselő úr, ön is pontosan tudja, hogyha van partnere, van barátja az önkormányzatoknak, az pontosan a nemzeti és a polgári oldal. Pontosan tudja ön is, hogy ez a politikai közösség az, ez a kormány az, amelyik az önkormányzatokat, amikor szorult helyzetben vannak, akkor kisegíti, akkor támogatja, és nem pedig lehetetlen helyzetbe hozza. Tisztelt képviselő úr, ön azon a politikai oldalon ül, azokkal vállal politikai közösséget, akik a magyar önkormányzatokat csődbe vitték. Ön azért kell föl minden reggel, és azért dolgozik, hogy azok kerüljenek vissza a politikai hatalomba, akik az önkormányzatok legnagyobb ellenségei, akiknek a közreműködésének köszönhetően az a helyzet, tisztelt képviselő úr, hogy több mint 1400 milliárd forint adósságot kellett átvállalnia a nemzeti polgári kormánynak. Tisztelt képviselő úr, ebből is láthatja, hogy az önkormányzatok legjobb partnerei a jelenlegi kormányzat. És tisztelt képviselő úr, még említette a felsőoktatásnak a kérdését, és meglepő módon mindezt úgy tette, hogy összekötötte a rendkívüli jogrendi intézkedésekkel. Miközben ön is pontosan tudja, hogy ez nem igaz. A felsőoktatás átalakításával kapcsolatos vitát itt vívtuk meg az országgyűlésben. Aktív résztvevője volt. Ne mondja azt, hogy a kormány a rendkívüli felhatalmazásával élve, vagy visszaélve gondolkodik a magyar felsőoktatás átalakításán. Ez nem igaz. Ön is itt ült az országgyűlés termében. Önnel személyesen vitatkoztunk a felsőoktatási modellváltásnak a szükségességéről és fontosságáról. És tisztelt képviselő úr, ön is pontosan tudja, hogy a mi célunk az, hogy a magyar fiatalok sikeresek legyenek. Megállják a helyüket a munkaerőpiacon, és megállják a helyüket a tudomány világában. Ehhez pedig arra van szükség, hogy a magyar felsőoktatási intézmények, egyetemek, főiskolák még jobban tudjanak teljesíteni. Az ehhez szükséges jogszabályi hátteret teremtettük meg az őszi ülésszakban is, és
azt követően, miután vannak még olyan felsőoktatási intézmények, akik maguk kérik, hogy szeretnének ők is részt venni a modellváltásban, a kormány velük közösen dolgozik, hogy hogyan tud ez megvalósulni. Tisztelt képviselő úr, ha szabadabban, kötöttségek nélkül akarnak működni ezek a felsőoktatási intézmények, akkor helytelen, hogyha ön ebben meg akarja őket akadályozni, és politikai perpatvart akar a kérdés mögé teremteni. Tisztelt képviselő úr, köszönöm megtisztelő figyelmét.